érdekes volt számomra az esettanulmány, amit az egyik szomszédostól készült, hogy igazából egy-két ember összefogása és szakértelme mire képes. Én még nem voltam korábbi ilyen összejövetelen, remélem, hogy későbbiekben lesz még rá lehetőségem. Az a téma engem régóta érdekel, és Esztergomban is már régóta, mint az Esztergom Környezet Kultúra annak a tagja, próbáltunk néha sikeresen, de általában azért nem ennyire sikeresen eredményeket elérni ahhoz, hogy a megújuló energiák azok terjedjenek és meghonosodjanak. Itt nagyon tetszett az, hogy ilyen példát adott arra a 3 előadás, mindegyik nagyon informatív volt és nagyon hasznosnak találtam, hogy hogyan lehet vidéken, kis településeken is megfelelő koncepciókkal jelentős eredményeket elérni, és hogyan lehet egy közösséget fejleszteni. Az egész európai kitekintés, ennek a távlati problémája, ugye, hogyha nem állunk át a fosszilis energiaoldozókra, megújuló energiára, akkor milyen problémák vannak, tehát ez nem egy lehetőség, nem hobbi kérdés, hanem egy sürgető kényszer, ez is nagyon elgondolkoztató volt, és hát nagyon örültem, hogy ez így erősítést adott abban, amit eddig én hittem, de sok tényadattal ez további erőt és adott ahhoz, és hogy a téma fontosságát tovább erősítette bennem. Köszönöm szépen a meghívást, hogy részt vettem ezen a konferencián, mely új értékes tapasztalatot szerezhetünk a megújuló energiák terén, mind a geotermikus, mind a fotovoltaikus, mind pedig a szélenergiával kapcsolatban, mind a Kis László úr előadása, mind pedig Munkácsi Béla úr előadása nagy tapasztalatokra utal, hogy jártassak ebben a szakmában, és kívánok nekik nagyon további sok sikert munkájuk terén. Köszönöm szépen! Élmény volt ez az aktív, energiatudatos közönség, a jó kérdéseikkel, és az ember, én személy szerint elgondolkodok, mert úgy tűnik, hogy az általános érdeklődést, a laikusok általános érdeklődését nem szabad lebecsülni. Én egy kockásagyú mérnök vagyok, aki egy koordinátorrendszerben nézem a világot, és azt gondolom, hogy a dolgok, a döntések csak az érdeknyomvonalán keresztül tudnak megszületni. A zöld energiák útja attól rögös, hogy nagyon komoly lobby érdekeket sért. Köztudott, hogy a fiskális állam nem tud adót beszedni azon, ha én hőenergiát termelek adómentesen magamnak otthon. Ez a legnagyobb akadály. A többi nagy energiatermelő érdeke szintén ellentmond a zöld energiák magyarországi elterjedésének. De jó dolog látni a laikus érdeklődés óriási súlyát. Ez segíteni fogja ezt az ügyet, ezt a rendezvényt ilyen jobbító szándékkal hozta létre a dr. Munkácsi Béla, akinek nagyon örülök, hogy segíthettem. Köszönöm. Nagyon jól sikerült ez a mai rendezvényünk. A várakozásainkat is felülmúlta az érdeklődőknek a száma, és nagyon jók voltak, szakmai jellegűek a kérdések, hozzászólások. Úgyhogy mindenkinek nagyon köszönjük, akik lehetővé tették ezt a mai rendezvényt, és reméljük, hogy itt a térségben, vagy akár Máriahalmon is még valami hasonló rendezvényekre sor kerülhet az elkövetkezőkben, hogy kicsit előre mozdítsuk itt a mi településünkön is ezt a fajta változást, ami úgy tűnik, hogy nem nagyon kerülhető el. Tehát ez az átmenet a megújuló energiára támaszkodó energiarendszerbe, ez mindenképpen a jövő útjának tekinthető. Köszönjük szépen mindenkinek!